Kusz! Hányszor akarsz mondani? Kusz! Itt! Érdekes, hogy kibajt valamit, hogy néz. Ez a jobb lába, ez fönt van szinte végig. Nem Tehát a három, a két hátsó és az a bal első van. igen, egyszerűen nem tudom átírni. Látod, ez az? Kerüld! Hopp, som! Szűk! Itt! Kerüld! Itt! Jó. Itt! Azaz! Jó, még egyszer meghullámoztattam. Jó, nem jössz legtovább. Itt! Azaz! Jó.